Készítettünk egy kis műsort, megtanultuk. Nagyon sok szeretettel adjuk és fogadják, hogy a miénk adjuk olyan nagy szeretettel. Búj, búj, zöld ám, zöld levelecske, nyitva van az ajtó. Megnézd csak itt a Krisztiád is. Jaj, ez szomorú van. Pedig biztos jött de neki. Jól vannak, semmi. Köszönjük! Én ezt így